Nem tudhatom, hogy másnak-e tájék mit jelent, nekem szülőhazám, itt a lángoktól ölelt kis ország, messzeringó gyerekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága, s remélem, testem is majd e földbe süpped el. Áprilisában véget ért a II. Világháború. Az ország romokban hevert. A magyar nép óriási erővel látott hozzá a haza újjáépítéséhez. Az országot megszálló szovjet csapatok segítségével azonban olyan emberek kerültek hatalomra, akik rútul becsapták a népet. Függetlenséget, szabadságot, jólétet hirdettek, de valójában zsarnokság nyomorította az embereket. Szervezkedéseket. 1956. október 23-án tüntetést szerveztek. Délutánra a tömeg a Petőfi szobortól a Margit hídon át a Bem térre vonult.
Sötétedéskor eldördültek az első lövések, megindult a fegyveres harc. Másnap szerdán reggel, por, áldúszó és szenvedés. Mégis mikor átvágtam a hősök terén, mosolyognom kellett, mert nem állt szobor többé a csizmában. Csütörtök, lázrózsák mindenki arcán. Földvári már kedd este elesett a rókus előtt. Szemközt az iskola padlásán felfegyverzett gyerekek. Péntek, még többé, tankok alig átnél. Az üdegek torkolat tüzeit nézem éjjel és borzongok. A szörnyű szépség most nálunk is megszületik. Hat nap a kinézett arcú halottak, apró csokorral a mellükön, a járdán, köztársaságtér, röplapok, szorongás, szemem előtt kis tétov a szivárvány. Törelkezés az írószövetségben, csomagolnak és indulnak haza, feltépett sínek, utcák, s fölöttünk a szabadság lilium illata. 1703, 848 és 56. Egyszer minden száz éppen talpra állunk kínzóink ellen, bármi következik, boldogság, hogy megértem. És szombat hajnalban csupa reménységbe este felé nyakunkon a kés, a keleti szemhatár mögött mocskos felhők nyugatról álszent röfögés. Mentünk a 200 000-re, nem bírok újabb börtönt, ha nem is jött velem. Árpád óta bennem lakik az ország, minden völgyét meg dombját ismerem. Elindultam szép hazámba, híres kis Magyarországból. Visszanéztem fél utamból, szememből a könyv kicsordult. Sírok alatt a legyen. Ja Istenem, adjál szállást, mert meguntam a bujdosást. Idegen feled a lakás, éjjel-nappal a sok sírás. 1956, nem emlék, nem múlt vagy nékem. Nem történelem, de húsom, vérem, lényem egy darabja. Szívem, gerincem, kijöttél velem az irgalmatlan mindenségbe, hol a semmi vize zúgog a híd alatt, és korlát nincs sehol sem. Életemnek te adtál értelmet, vadállamokat éjjelre, és kedvet a szenvedéshez és az örömhöz. Te fogtál mindig kézen, ha botladoztam. Hányszor ihlettél meg, és nem engedted, hogy kifulladjak vénem. 1956, te csillag, oly könnyű volt a nehéz út veled. Nagyon soká sütöttél ősz hajamra, ragyog, ragyog, ragyog sírom felett. Novemberben sírnak az utcák, novemberben sírnak az emberek. Novemberben Budán is Pesten levetni nem lehet. Novemberben a Farkas réten halottak napi, mi se csend fogad. Novemberben fehér virágokkal pedig a sírokat. Novemberben égnek a gyertyák, kicsinyek, teltek, béznák is nagyok. Novemberben földig hajolnak a sötét kalapok. Thank you.
terem. Azt mondta az én anyám, a hely az én hazám. Ide jöttem világra, remélem nem hiába. Tiszta szíven szomorú, miért kell ez a háború? Miért nem élünk csendesen, békében szégyen tevel? Csalhatatlan nem vagyok, mondom, amit mondhatok. Nem vagyok se rossz, se jó, országos napom. Itt van az én otthonom, becsülettel dolgozom. Amit tudok, megteszem, jó az életem. Ide jöttem világra, remélem nem hiába.